Frici már kora reggel ébren volt, és majd kibújt a bőréből örömében. Végre eljött ez a nap is, az év legfantasztikusabb napja! Ma van a szülinapom, pom-pom, ma van a szülinapom, pom-pom. Szia, Fricikém! Apu már elment dolgozni, és nekem is rohannom kell a fodrászhoz. Délután találkozunk. Vigyázz magadra! Frici teljesen értetlenül állt a nappali közepén. Még köszönni is elfelejtett, hiszen az anyukája soha nem járt a fodrászhoz, mert ő maga volt a fodrász. A felnőttek időnként tényleg furcsán viselkednek. Szia, Alex! Szia, Frici! Nincs kedved kiugrani velem a versenypályára? Mehetnénk pár kör gyakorlásképpen. Persze, menjünk csak. Fricinek eközben azon járt az esze, hogy vajon Alex tudja-e, hogy milyen nap van ma. Szóljak neki, vagy ne? Mégiscsak a legjobb barátom. Alex, figyelj csak! Aki utolsónak ér oda, az pótkerék! De jó, hogy jöttetek. Nekem úgyis mennem kell. Hová mész? Megígértem anyunak, hogy rendet rakok a szobámban. Alex azért megy haza a versenypályáról, hogy rendet rakjon? Ilyet még nem látott a világ. Egyszerűen nem értem. Zsiga, Lambó és Frici versenyeztek egy ideig, de egyikőjük se vette igazán komolyan. Menjünk inkább haza, srácok. Frici céltalanul magányosan kóborolt Traff Parkban, amikor meglátta a lányokat. Pszt, egy szót se! Sziasztok! Miről beszélgettetek? Ó, csak olyan csajos dolgokról. Valami nem stimmel. Hogyan lehetséges az, hogy még senki nem köszöntött fel a születésnapomon? Sőt, mintha kerülnének a barátaim is. Frici nagyon elgondolkodott, és éppen egy olyan útkereszteződésnél állt meg, ahol az utak egyenrangúak. Nem jelzi tábla, hogy kinek van elsőbbsége. Ebben az esetben mindig a jobb oldalról érkező mehet először. Frici nem figyelt oda, és megállt. Holott tőle jobbra nem volt senki. Nyugodtan mehetett volna. Időközben megérkezett Bendi is. De ő nem haladhatott tovább, mert tőle jobbra volt Frici. Így elsőbbséget kellett adnia neki. Aztán befutott Mimi is, és értetlenül nézett a fiúkra, ugyanis tőle jobbra Bendi áldogált, így ő sem mehetett tovább. Miért rostokoltok itt, kis gézengúzok? Én Bendire várok, hogy elinduljon végre. Én meg Frici miatt ácsorgok itt. Időközben Frici is felismerte, hogy mi folyik körülötte. Ajjaj, hiszen eddig nekem volt elsőbbségem, nekem kellett volna először elindulni, de most már tőlem jobbra is áll valaki. Most mit tegyek? Ilyen vicces helyzet ritkán alakul ki, és a legfontosabb most is az, hogy senki ne sérüljön meg. Általában az udvariasság dönti el, hogy ki induljon elsőként. Trafi papa, annyi szabályt kell megtanulnunk. Miért van szükség ilyen sokfélére? Nagyon fontos, hogy minden szabályt pontosan megtanuljatok, és alkalmazzátok is őket. Amikor én még kis Traff voltam, sokkal kevesebb Traff közlekedett az utakon, és bizony akkor is előfordult egy-két baleset. Ha manapság Traff City tolongásában szabálytalanul közlekednétek, rögtön ütközés lenne a vége. Trafi papa, mesélj arról, amikor még kicsi voltál. Ígérem, hogy valamelyik nap mesélek nektek, de most azt gondolom, fontosabb dolgunk is van. Igen, menjünk mindannyian a központi körforgalomhoz. Jól van, indulj először te, Mimi, utána pedig Bendi következzen. A központi körforgalomnál nagy meglepetés várt Fricire. Frici nagyon megdöbbent, szinte meg sem tudott szólalni, csak állt egy helyben. Az anyukája gurult oda hozzá. Fricikém, mi a baj? Gyere közelebb. Már azt hittem, hogy mindenki elfeledkezett a szülinapomról. Gondolom teljesen el voltál keseredve. Mi meg erre az ünnepségre készülünk napok óta. Van itt valami, ami csak rád vár.
Ez az enyém! Természetesen. Most ki bátran. Anyu, apu, ez szuper! Már nagyon régóta vágytam egy ilyenre. Az igazi ajándékért ki kell mennünk a nagy rétre. Az egész társaság elkísérte Fricit. Trafi papa és a kis traffok is. És bár mindenki nagyon izgatott volt, senki nem árulta el, hogy mi következik. Tudjuk, hogy mennyire érdekel minden, ami repül. Azt gondoltuk, hogy egy ilyen helikopteres kirándulásnak biztosan örülni fogsz. Gyere, Frici, szálljunk be. Teszünk egy nagy kört Traff Park fölött. Minden rendben? Nem félsz? Nem, egyáltalán nem félek. Ugye, hogy föntről minden egészen másnak látszik. Igen, ennél jobb születésnapot el sem tudok képzelni. Igazán boldog volt, de nem csak az ajándéknak örült, hanem annak is, hogy a családja és a barátai így szeretik őt.